Úgy ügyesen. Úgy. Igen. Na, újat ki. Ne, de Bogi, odafigyelj. De most itt ablakát elfelejtsetek, én Mónika most eszembe jutott. Töröld is meg neki, nem törölted meg. Ott is van, várjál, azzal kell. Na, még egyszer, Bogi, már nagyon tapos az a maci. Úgy, igen. Úgy. Töröld meg a maci órát is. Papa, dois, papa, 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 Dobjad ide, dobjad nekem, Bogi.